Kis irodát vagy franchise hálózatot bíz meg az ingatlanod eladásával. Egy korábbi videómban elmondtam, hogy te hogyan tudod tulajdonosként eladni az ingatlanodat, vagy hogyan érdemes jelen pillanatban hirdetni. Most pedig nézzük meg azt, hogyha szakembert bíznál meg, akkor egy kis irodát, úgynevezett magánzót, vagy pedig egy nagy franchise céget érdemes megbíznod. Ami a legfontosabb, hogy nézd meg az adott értékesítőnek, aki felhív, vagy akit felkeresel a munkáját, nézd meg, hogy mennyi ingatlannal foglalkozik egyszerre, milyen a kapcsolat köztetek, ugyanis ennek a folyamatnak a legfőbb ismérve az a bizalom, az a hosszú távú bizalom, ugyanis itt a legnagyobb értékedet fogod rábízni. Kérdezd meg tőle, hogyha érdeklődője van, vagy egy kollégának van érdeklődője, akkor ő itt lesz-e mindegyik mutatáson, vagy pedig egy olyan ember fogja bemutatni az ingatlant, aki még soha nem járt ott előtte. Kérdezd meg azt, hogy milyen portálokon hirdet, illetve milyen minőségűek a hirdetései, ezt meg is kérdezheted, de megsúgom, hogy ezt meg is tudod előre nézni. Alkalmaz-e fotóst, videóst, akár homestaginget egy-egy megbízásához, egy-egy ingatlanjához, vagy pedig telefonnal készült képeket tölt föl az internetre, és mondjuk még a legnagyobb portálon nem is hirdet,